Orsolya, nincs valami gyöngyös díszünk? Én már unom ezeket a gömböket. Dehogy nem. A drótcsillagból és a csillogos gyöngyökből bármikor csinálhatunk karácsonyfadíszt. Olyanokat, amiket tavaly is készítettetek otthon a lányokkal a fára, azokat imádom. Nagyon hangulatosak és teljesen egyediek. És tudod, mi a legjobb? Pillanatok alatt elkészül, és még ajándékba is adhatod. Karácsonyi csillagkészítéshez szükséged lesz drótcsillagra, 2 fogóra, az egyik kúpos, a másik lapos, és gyöngyökre. A karácsonyi csillagkészítéshez tulajdonképpen bármilyen gyöngyöt használhatsz. Az a lényeg, hogy a gyöngyön elég nagy furat legyen ahhoz, hogy ráférjen a drótra. Kisebb, nagyobb, csillogós, amelyik szimpatikus. Miután egyszerűen fölfűzted a gyöngyöket a drótra, megfogod a fogót, és a végét visszahajlítod kör alakra. És kész is van a drótcsillag. A drótcsillagokban az a nagyon jó, hogy karácsonyi ajándéknak, de ablakdísznek is tökéletesek, bármilyen gyöngyöt fel tudtok hozzá használni, akár megmaradt gyöngyöket, bármilyen csillogó vagy mattgyöngyöt, cseppeket, teklákat, fánkgyöngyöket, szalmagyöngyöket, vagy akár kásagyöngyöket is, és mindenki saját ízlése szerint alakíthatja ki a díszeket.